2000 forint volt. Aha. Puhát vett. Hát ez pedig nem akármi, az Hát még meg könnyed. nem vásárol. Vedd már le a sapkát egy pillanatra. Jaj, ne vegyem már le, látszik a púthajam. Hát most nem arra számítottál? Jó a sapka így. Jó, persze. Jó. Mert ki látszik a hajam. Gyere, itt szoktam a legjobb fényképeket csinálni rólad. Egy pillanat! Nem tudok. Megigazítom már a fejem. Jó, most már? Jó, csak akkor gyorsan, mert hamar leáll. Mi áll le? Ez a gép. Na ott megint csinálod a... Jaj, nézd már, még ki sem fújtam magam, itt tikkadok szét, aztán De hát rájön. hagyd lássam már a... Várjál már, szépen csinálom a fejem. De hát pont ráférne. Na, jó, most már? Most már jó, de Jó. tessék munkám vágni. A fejedet sose látom, ha dolgozol. Hát ez nem vagyok én, nem mutatom magam. Ja? Na, ez mi újság? Ó, hát nagyon szép vagyok, de neked mi? De hagyd lássalak egy pillanatra pofát is. Ez az.